Anna-Mari? Itt a Péter. Anna-Mari. Mész még, Péter? Mész még? Péter, mész még? No? Igen. Akkor menjünk. Anna-Mari, menjél te is egyszerűen. Legalább egy nő menjen le. De most miért kell ilyen? Ha nézd meg. Nézd meg a filmet. Köszi. Ebed után. Nagyon jó. Jön Bika is. El is fényképre, mert a videót úgyse nézi meg soha senki. Nekünk kell? Mit tudom? Nekünk kell. Nekünk kell. Egy darab bika. Érkezik. Sokat lehet kacagni. Hopp, az eltört. Azt megette. Bika elrontotta a játékot.